A közösségi média az interneten található platformok összessége, ahol az emberek kommunikálhatnak egymással, megoszthatják képeiket, videóikat és gondolataikat. Ilyen platformok például a Facebook, az Instagram és a Twitter. Ezek a felületek nagyon népszerűek, és sokan használják őket naponta. A közösségi média segítségével könnyen tarthatjuk a kapcsolatot barátainkkal és családtagjainkkal, akik távol élnek. Üzeneteket küldhetünk, és videóhívásokat is indíthatunk. Gyorsan és egyszerűen oszthatunk meg híreket és információkat. Így hamar értesülhetünk a világ eseményeiről. Olyan emberekkel ismerkedhetünk meg, akik hasonló érdeklődéssel rendelkeznek, és csatlakozhatunk különböző csoportokhoz és fórumokhoz. A közösségi média nagyon időrabló lehet. Sok időt tölthetünk el azzal, hogy böngésszük a híreket, képeket és videókat, és észre sem vesszük, mennyi időt vesztegettünk el. A közösségi médiában sok személyes információt osztunk meg magunkról. Fontos, hogy figyeljünk arra, milyen adatokat osztunk meg, mert ezek visszaélésekhez vezethetnek. Sokszor találkozhatunk hamis hírekkel és információkkal a közösségi médiában. Ezért mindig ellenőrizzük, hogy az információk megbízható forrásból származnak-e.